amikor elkezdtünk beszélni a babáról a férjemmel, akkor nagyon, és gondolati útra tereltük, gyakorlati útra, nagyon hamar összejött így 2 hét alatt. Nagyon boldogok voltunk, hogy sikerült, nem is gondoltuk volna. És be is jelentkeztem a szokásos módon a területileg illetékes STK-ba, és hát ott a doktornő nem volt túl kedves, nem hagyott időt semmire, vetkőzés közben kérdezgetett, vette fel a anamnézis jellegű kérdéseket, még siettetett is. Én közben ilyen nagyon boldog állapotban voltam, hogy na akkor most hát látom, meg akkor majd megmutatja a képen, meg is mutatta, de borzasztóan lekezelő volt. A következő alkalmak is itt még az STK-ban teltek el, reggel kaptam időpontot, utána mentem volna dolgozni, de rengeteg időt is elvett a várakozás is, szinte egész délelőtt ott ültem, mikor mindenki más ment be, ugyanez a stílus, ugyanez a darálás, gyorsaság, és egy idő után azt vettem észre, hogy elkezdtem tikkálni a szemem. És akkor mondtam, hogy ez nem ér ennyit, akkor menjünk magán orvoshoz. Barátnőm 1 évvel előtte szült, ő ajánlotta a kórházat, ahol szültem, és el is indult a történet, szépen kerekedtem, gömbölyödtem. Egyébként az egész terhesség teljesen zavartalanul telt, jöttem, mentem. Az 39. héten voltam, és semmi jele annak, hogy ő jönne, és kiírtak szülésindításra. És hát ő nem akart megérkezni, minden nap mentünk a kórházba, ultrahangvizsgálatra, NST-re, hétvégén is, hétközben is, én minden nap kitakarítottam, akkor a 4-en laktunk, minden nap sétáltam föl le, és aztán végül a kiírt napon ő maga indult el. Mondom, ez tökéletes, nem kell burkot repeszteni, procedúrán végigmenni, nagyon jó. Be is mentünk reggel a kórházba, ott felvették az adataimat, gondoltam, hogy hát akkor ez itt most tök jó lesz. Hát igen ám, de rengetegen voltak a kórházban. Az utolsó héten minden nap esett, rossz idő volt. Hát azt gondolom, meg is indította a szüléseket. Gyorsan meg is kaptam az oxitocint, hogy hát akkor itt most kicsit haladjon a történet. Én nem igazán, hát jó, legyen. Gondoltam, hogy orvosok, nővérek tudják, hogy mit csinálnak, és hát akkor én ott teljesen elvesztettem a fonalat, akkor ilyen snit, és mint aki így elájult, állapotban voltam, néha így felébredtem, de úgy nagyjából így telt a szülésem 3/4. Egyedül arra eszméltem, vagy keltem föl, amikor elrepett a magzatburok. Akkor szóltam a férjemnek, hogy valakit hívjon, valamit csináljon, mert hogy ez így most nagyon fáj. Vagy nem is tudtam, hogy mi történt. Mondták, hogy hát zöld a magzatvíz, hogy belekakált a magzatvízbe, és akkor, hogy azért ilyen, de hát, hogy akkor így sürgessük meg még jobban a dolgokat. Közben a szülésznőnk elment, de nem szeretett volna, csak ő, hát ő mondjuk 20 pár éves volt, nővérek meg kint ilyen 40 pár, mondjuk ilyen 50 körül, 40-50 között, és akkor ők mondták, hogy de menjél, jó lesz, izén. Úgyhogy ő hol volt, hol nem, mint a mesében. És akkor ő lejjebb vette az oxitocint, amikor bejött egy idősebb nővér, akkor följebb. Úgyhogy így az egész fekve történt, maximum oldalt. Ez a 2 történet volt. Én nagyjából ennyire emlékszem, de erre is csak azért, mert volt, amit a férjem mondott. Az elejére emlékszek, és a végére. Akkor már elvették az oxitocint, így a kitolási szakaszra, jött is az orvos, jöttek a nővérek, hogy akkor na most már nyomjunk. Egyébként ez a része teljesen, hát szerintem jól működött, vagy jól ment.
hogy megszültem, és aztán, hogy összevart az orvos, mert a kórház szerint az első szülésnél protokoll a gátmetszés. De voltak problémák, azt mondta a férjem, hogy nagyon véreztem, én nem éreztem belőle semmit, és kaparást is csináltak, de nem mondtak semmit egyébként ott, tehát hogy én semmilyen információt nem hallottam, hogy most mit fog csinálni. Kicsit ilyen, nem is tudom, mint akit így elaltattak és fölkeltenek, körülbelül ilyen tudatállapotban voltam. Sajnáltam is, vagy furcsáltam akkor rögtön, hogy hát én most miért nem tudok így örülni, vagy nem is örülni, hanem így kicsit ilyen érzelem. Hát nem, ez nagyon rossz fogalmazás, hogy érzelemtelenül, de hát nem is tudom. Én csak úgy voltam, meg így megpihentem. Elvitték a kisbabát, felöltöztették, megvolt az aranyóra, és akkor így kezdtem magamhoz térni. Elvittek az ott csecsemős osztályra, megpihentem, kértem volna a babát egy ilyen 2 óra után, hogy jó, akkor most már feküdtem, meg pihentem, hát akkor most már szeretném látni. És mondták, hogy hát az még nem, majd ők hozzák. Jó, de hát 2-kor szültem, hát ez ilyen nem tudom, 4-6 óra környékén volt. De aztán nem hozták. És hát azért utána már rákérdeztem, hogy akkor mi is van, meg hogy is van, és jött egy nővér, nem is nővér, hanem orvos volt, fiatal orvos hölgy, hogy volt-e valamikor herpeszem. Hát mert hogy ő észrevette, hogy a baba feje pöttyös, ilyen pöttyök vannak rajta, piros pöttyök, és akkor felveszik a PIC osztályra, hogy antibiotikumot kapjon. Aztán ez is, hogy az egyik ember azt mondta, hogy antibiotikum, a másik ember azt mondta, hogy ilyen antivirális szer erre, de nem tudták, hogy egyébként herpesze, mert az eredmény nem jött meg, csak 1 hét múlva. Hát akkor én nagyon meg voltam ijedve, hogy akkor most ez így mi. Azért is, mert hogy gyógypedagógiát végeztem, és a PIC-ről, illetve az ellátásról írtam a szakdolgozatomat is. Úgyhogy így az összes végeredmény, meg eredmény az én szemem előtt volt, hogy ebből miből mi lehet, meg stb. Úgyhogy mondtam is ott a nővéreknek, hogy ez eszméletlen hátrány, hogy én már az egész utat látom előre, de hál' Istennek semmi gond nem volt, tehát elmondták, hogy szép baba, nagy baba, eszik, stb. Nagyon rendesek voltak, végtelenül rendesek voltak ott a picen, de ott maradt. Én meg balagtam vissza. Mondták, hogy 3 óránként járjak át. Ez nem közvetlenül mellette volt, hanem még jó sétálni kellett. Hát azért frissen éjszaka nem annyira frissen szülve ment gyorsan, de egyébként hál' Istennek nem volt semmi gond. Másnap reggel mentem, nagyon jó, örültem, merre tették, megmutattak mindent, hogy szopik, stb. Hát nem sokat szopott, nem volt sok tejem, de próbálkoztunk. Visszamentem az osztályra, és közölték az osztályon, hogy egyrészt nem voltam ott, amikor vizit volt. Jó, kösz. Tehát, hogy ezt így senki nem mondta, mikor van vizit, és egyébként is az most fontosabb, hogy a picen legyek, hogy adnak nekem véralvadásgátló gyógyszert. És hát mondom, ez így tök jó, csak hogy miért? A poénus az volt, hogy amikor én direkt rákérdeztem a főorvosnál a vizitnél, akkor ő annyival letudta, hogy hát ez a protokoll, majd kérdezzem meg, ez kell. Jó. Nem mindegy, az ő személyiségéről többet nem is mondok, mert ez ennyit is ér, tehát még a tipikus 60 és 70 közötti kiha én nem, kihúzott mellkassal, majd én az osztály kiskirálya vagyok körülbelül. És második napon is még jártam be a picre folyamatosan, és hát nem volt tejem. Pár milli.
ami egy babának elég lett volna, egy normál étkű babának, de hát az én kislányomnak nem. De nem volt semmi probléma, picen, meg cumis üvegből megetették tápszerrel. Nem is volt ebből, senki nem mondta, hogy most ő sokat eszik, keveset eszik, kipótolták, mindenki boldog volt. De mivel nagybaba volt, sírt, ha éhes volt, és hát úgy működött, mint egy normális csecsemő, így leadták a gyerekosztályra. Mondván, hogy felébreszti a többi kis koraszülött babát. Hát én eszméletlen boldog voltam, hogy megkapom. Hát igen, ám csak nekem nem volt tejem. Tehát amikor ő éhes volt, akkor ő éhes volt. És hát ő végig ordított addig, amíg el nem blattyogtunk a nővér szobáig, és akkor ott kapott tápszert. De nem eleget. És amikor kértem, hogy ugye hát adjanak többet, az volt a válasz, hogy nem lehet, mert a testsúlyhoz mérve ők kimérik a tápszert, ennyit kap a gyerek. És ez eszméletlen pszichés teher volt, hogy mindenki alszik, csak az enyém nem. Mit csináljak vele? Meg hát nem elég a tápszer, de nem adnak tápszert. A picen egyébként kapott, és többet, mint a súlya, érdekes mód. Tehát, hogy ott nem volt gond, hogy nem tudom, 15 millit kapott, hanem 20-at, de itt gond volt. Úgyhogy így eszméletlen stresszben telt az első, hát egy hétig voltunk bent, és őt elvitték 6 óránként, hogy beadják neki ezt a szert. Amivel alapból nem lett volna probléma, de valahogy eszméletlen módon működött ez az anyai reflex. Bocsánat. És hát non-stop gyereksírás volt. És nem tudtam, hogy ki és sír. Úgy elvitték, hogy az enyém sír, vagy úgy egyáltalán. De megmutatták, hol van, mit csinál. Mit csinál? Mondták, hogy addig pihenjek. Hát, kösz. Pihenjek, de minden egyáltalán nem sikerült. Kivitték éjszaka is. Volt, aki nagyon kedves volt. Volt olyan nővér, és akkor ő mindig egy kicsit több tápszert adott neki. Így teltek a napok, és hát én kértem segítséget. Egyébként tudtam, hogy a picen van pszichológus. És kértem őket, hogy hát hadd beszéljek vele, vagy úgy bármi. Hát ő nem jött, nyilvánvaló módon, hanem a pic nővér is lejött. Ő próbált segíteni. Így azért volt kivel megbeszélni, de hát a férjemet minden nap úgy hívtam föl, hogy sírtam, mindenkivel beszéltem. Egyébként az ismerősök, meg a család nagyon cuki volt, mindig kerestek, írtak, meg tényleg mindenki nagyon, így a családon belül nagyon kedves volt, de hát ők ezzel mondjuk nem tudtak mit kezdeni, ezzel a helyzettel. Soha nem voltam ilyen mentális állapotban, tényleg. És aztán pénteken hazamehettünk. Hát a legelső az volt, hogy tápszer, és amennyit megiszik. Kezdtünk azzal, ami a normál adag súlyra, meg életkorra, és akkor még dupla ennyi. Hát ő végig aludta a délelőttöket, a délutánokat, és semmi probléma nem volt. Ami dühítő volt, mert én tudtam akkor is, hogy ennyi, hogy ő ilyen jó étkű. A szoptatást már magamra se vettem, hogy nem sikerült, nem is jött meg aztán a tejem. Mindenféle teát ittam, most így, tehát márka nélkül az összeset, olcsót, drágát, minden teát megittam, mindent is csináltam, de az nem jött, de a tejem nem jött meg, és akkor maradt így a tápszer.
És akkor nem is gondoltam, hogy ez az egy hét milyen tudatállapotot idézett elő, de amikor azt mondta anyukám meg a férjem, hogy ő akkor elmegy vásárolni, és én otthon maradok a babával, akkor az volt a legelső gondolatom, hogy nem, mert nem tudok vele mit kezdeni. Úgyhogy hát hagyott lenyomatot. Jöttek a jelek, ültem a babával, a kislányommal, és akkor néztem, szerettem, meg minden, de hogy így sírtam, és hogy ez így mi. Tehát, hogy ott van, végig játszottam a fejemben, hogy ott van, és hogy miért sírok. Hát minden rendben van. Eszik, alszik már, tök jó minden. Majdnem. Úgyhogy ennek nagyon, nagyon sokat jártam utána én. És bármilyen furcsa, de az Instagramon a pszichológus, sok-sok pszichológus, írások, kismama blogok, én nagyon sokat néztem, és ezek segítettek sokat. Úgyhogy így elég nehezen teltek az első hetek, főleg úgy, hogy megvettük itt közben Dabason a házat, míg terhes voltam a végén, és míg megszületett, ez így lebonyolódott, és a férjem járt ide. Mi Pesten voltunk, ő ide jár dolgozni a házon, meg még mellette dolgozott is Pesten, meg hát ő teljesen így elkényeztetett, míg én terhes voltam, tényleg a csillagokat is lehozta az égről, és akkor utána egy snit. És akkor ez így kösz. De tényleg non-stop egyedül voltam a kislányommal. Szerette, imádta, játszott vele, de hogy ő így nem érezte ezt a dolgot, amit már később sikerült megbeszélnünk, megbánt, és mondta, hogy azért már a következőnél máshogy fogja csinálni, de ez azért, hát bennem azért egész mély lenyomatot hagyott. És így sodródtam az első hetekben, hogy valamit kialakítsunk, valami napirendet, vagy úgy egyáltalán. Lemondtam arról, hogy minden nap tiszta legyen a ház, meg hogy én főzök, meg takarítok, meg nem tudom. És akkor, ahogy elengedtem ezeket a sémákat, akkor sokkal nyugodtabb lettem. Nagyon aktív életet éltem előtte, több helyre jártam dolgozni Budapesten, így kerületben is, meg kerületen kívül is, egy reggeltől napestig. És akkor jött ez, hogy bum, 0-24 otthon vagyok. Van feladatom, nem, az mindig volt, de hogy ez így, és semmi, tehát, hogy se szociális élet, semmi, így minden snitt elvágva. Én teljes varázslatra készültem, és jó, megszületik, nagyon jó, hazajövünk, megetetem, el vagyunk, tök jó, bepelenkázom, meg alszik, meg hasonlók, mert hogy mindenki ezt mondta, valahogy mindenkinek megszépültek az emlékek 10-20-30 év táblatából, senki nem mondta el ennek az árnyoldalait, mindenki ilyen csillámpónis, csillámos vetületét fogja meg, hogy mennyire szuper és mennyire legcsodálatosabb hónapok, meg évek. És hát azért nem mindenkinek. Ez nem megijesztés. Erre is fel kell készülni, mert ez olyan dolog szerintem, hogy mindenki igyekszik felkészülni, hogy kell pelenkázni, hogy kell etetni, meg milyen módok vannak, meg trend, meg babakocsi, meg babaágy, és valahogy ez így a lényegről ez elviszi a hangsúlyt, hogy mondjuk milyen matrac kerüljön a babaágyba, meg milyen, nem tudom, legyen a tápszer, vagy cumis üveg, meg mi a legújabb módi, de hogy egyébként úgy az anyukákkal, mert minden a baba körül forog, hogy ő hogy érzi magát, na ezt senki nem
kérdezi meg, vagy kérdezte meg senki nem fogja megkérdezni, hogy velük mi van.